Hello, üdv újra ez mindenkinek. Na, ha már benyomtam, el kéne indítani is. Live-ot benyomtam, csak itt még néztem, hogy tényleg megy, meg tényleg szétszakadt az előző stream csütörtökön. Ez most sem biztos. De az minket nem zavar. Ugye automatikusan visszakapcsolódott és folytattam ugyanonnan tovább. Nem is tudom mennyi maradt ki, mert elfelejtettem megnézni. Főleg azért, mert ugye most rendhagyó ez a hétvége is, és nem vasárnap, hanem ma szombaton streamelek. De folytatjuk tovább a Hellblade első részét, és remélhetően be is fejezzük ma. El is indítom a játékot. Szóval most nagyon-nagyon minden össze-vissza van, nem úgy, ahogy szokott lenni, úgyhogy teljesen el vagyok tévedve, késésbe, és megint ez még mindig hangos. És nem tudom, mivel játszak még mindig. Ha befejezzük ma a játékot, valószínűleg a Little Nightmares-t fogom elkezdeni, de az is egy elég rövid játék. Úgyhogy nem tudom. Nem ez kell nekem, a másik egér. Úgyhogy egyelőre ez megy tovább. És akkor ugye ott jártunk, hogy leestünk a fentre a hídról, pedig már majdnem bementünk a fokolba. De kijött Hella, és egy eltört Seuna kardja, kettő leesett a hídról a picsába. Úgyhogy most arra megyünk, ahol ezt a fényt láttuk. Itt volt egy fénylő ember. És azt mondom, itt lesz. Mert valahol az első végigjátszások során én kihagytam jó pár oszlopot. Ahogy ezeket a viking legendákat meséli. Hogy hívják, Trusz. Ezek nekem valahogy teljesen kimaradtak. Ott vív a gyerek. A fényember. Nem menjél gyorsan, tűnj miatt eltűnik. Ez már eltűnt, hát. Ezt nem én irányítom. Elkezdett összeesni. Ha meggondoltam át és mégsem. Hú, ez magas lesz. Before she first met him, she was not in a good place. Amikor először találkoztam, nem volt egy jó helyen, csak egy tínédzser, aki nem olyan, mint a többiek. Barely functioning, she rarely left the house. Épp hogy működött, meg épp hogy csinálta a dolgát, és alig hagyta a házat. Only occasionally did she venture out on her own. Mert néha ment el sétálni egyedül, akkor tűzifát és gyógynövényeket gyűjtött az erdőbe. Ennyi volt az egész világa. Akárcsak ez üres és egyedül, vagy magányos. Mellesem megnéztem, és azért ilyen jó a grafika, mert 21-ben felújították a grafikáját a játéknak. De akkor kezdhettek el dolgozni a második részen, és gondolom a második részen csinyét így tesztelték, hogy becseszték az első rész alá. Vagy csak csináltak egy ilyen alapránc felvarrást, ha már egyre gyorsabban tudunk menni. De azért kóvágok ennyire, mert próbálom megkeresni a
azokat az oszlopokat, amit kihagytam én a játékom során először. Mert szerintem az az egy Steam achievement hiányzik, hogy az összes oszlop összes szövegét el kell olvasni. A srác az ott van megint fenn, aki állítólag Diven, a hangok szerint, a hangok azt mondták. Ilyen barlang van. Azt nem tudunk felmenni, az túl maradek. Vagy csak itt egy arc. Ez megint Seuna anyja? Senua, there will be times Lesznek idők, akkor teljesen egyedül vagy, fáradt, a strange little fish swimming against the tides of és the egy big kis ocean. fura hal úszik fel. Ja, mint egy kis fura hal, aki felfelúszik a To let folyón. go and let the tide carry you away. De ilyenkor el kell engedni magad, és hagyd, hogy a áramlat vigyen magával. And it does not ask you Mert to van egy swim egész against it. óceán, ami az otthonod, és nem kell mindennel szembe menni. Hogy csak ott kell tovább mennünk? Mert hogy ezeket az egész karaktert motion capture-rel vették fel. És majd megnézzük, a végén van egy ilyen, de nem automatikusan játsza, a főmenüből le lehet indítani, van egy ilyen videó, amiben mutatnak dolgokat a játék készítéséből. Milyen alak ott a hegyen? Mint ha valami egy isten, vagy nem tudom mi állna ott. Hát az jó lent van már. There he was. Lone figure of sword play. És ott volt ő, egy egyedüli fiú, aki az egyik fa alatt kardozott. Last time she saw him. Emlékszik az első alkalomra, amikor látta. Her young eyes. He moved as if dancing. Az egy fiatalasszonynak úgy tűnt, mintha táncolna, és a világ táncolna vele. The gloom lifted. And for the first time in years she felt És a homály elúszott, és évek óta először úgy érezte, hogy van egy reménysugár. Mondom, ez Seunára vonatkozik. Where is he? He's there. Where is he? He's there. Under the tree. You can see him. There he is. You have to keep Dillian goes waiting. Keep going. Ajaj! Tehát... Mi voltak azok a mozgó árnyékok? Akkor szokott lenni, amikor ellenség jön, de... Basszus, hol van még az a fa? Ez egy oszlop? Igen, ez egy oszlop. Hát az biztos, hogy megtaláltam. Sigmund's sister trades shapes with sorceress, Sigmund and in disguise, nővére her own brother. átváltozott, átszázta magát egy bosszúvarázslónak. After a time, she És sends him egy to the forest to Sigmund. gyereknek adott életet, Tests the boy and finds him strong and fearless. kipróbál, hogy tesztelték a gyereket, hogy Luck is not on their side. milyen bátor és mennyire erős. And Siggeir has De been a buried szerelcse alive. nem az ő pártjánál, elkapták őket, és nem tudom most a végét. Sigurdot megölték, a gyerekét. Vizet nem bírja.
Nem lehet. Nem lehet bemenni, kibaszott jól meg van csinálva. Szerintem most még biztosan felfele kell mennünk. Ugye ez a fához kell odaállni, de látom, hogy ott fel lehet menni. De vissza kell jönnünk, ott megyünk tovább. Ugye harcolni kell fent, és nincs egyenlőre mivel. Itt nincs semmi. De az a sztori, amit mesél, az még mindig a Grünhilda, meg Sigurd. Nem is tudom, hogy volt gyerekük is. És ugye a Grünhilda operából származik az a tévhit, hogy a vikingek ilyen szarvas sisakokat használtak. A Grünhilda volt az első operamban a énekesnő egy ilyen sisakot vett fel, hogy lássák, hogy ő harcos. És onnan indult el ez a tév eszme, meg tévhit, hogy a vikingek ilyen sisakokat használtak. Watching from afar, she mimicked him. De napról napra oda ment, és mindig figyelte a srácot, utánozta. Wishing those Ő is fleeting tökéletesítette a moments of saját life stretch out to táncát, last forever. és azt kívánta, hogy bárcsak ezek a pillanatok örökké tartanának. Csak ez volt Dillian. Így látta meg először Dillient, meg itt találkoztak. Ott a fa. It's a trick. It's an illusion. It's not real. It's an illusion. Hát, na most... És akkor most melyik az igaz? You're deluded. Where are you going? Where is she going? Azt az Isten. You can't even fight. It's just deception. Most ezt gondolom a gyerekkorából, amit meséltek, hogy itt volt a faluba. How does he so effortlessly court the world and bliss? If Hogy only she tudja could do ilyen the same. hihetetlenül figyelme kívülni a világot, mintha ő is ugyanazt tudná csinálni, And dance és ha teljesen úgy szemmel nézni a just like he világot, does. és úgy táncolna, hogy a fiú. Igen, ez most a gyerekkorából az emlékkép jött vissza. Ki lehet itt menni? Biztos nem, át is ment videóba. Most sem irányítom. What's your name? Kérdez a srác, hogy mi a neve. I haven't seen you before. Nem láttam még. Ja, ezt hallottuk, ezt a I don't leave párbeszédet. home much. De nem Oh. szokott túl sokat elmenni otthonról. Zinbel lánya? To go. Wait, Mennem kell. Várj! who taught you to fight like Ki tanított így harcolni? that? Senki. No one. Senki? Well, I watched you. Hát én téged figyeltelek, és Learned all of that. azt mind megtanultad csak abból, hogy engem figyeltél. You should become a warrior, you know. Harcosnak kéne lenned. I'm Dillian. I'm here for the warrior trials. Dillion. Azért van itt, hogy a próbákat kiállja. Jöhetnél Bring is, your sword. figyelhetnél, You és hozz can't egy put it into kardot. words. That moment
When you look into the eyes of the one who's supposed to Nem reassure lehet you, szavakba önteni make you feel safe. azt a pillanatot, amikor... It Nem only tudok takes ilyen gyorsan minutes. olvasni. Fear swallows you before you have a chance to make sense of it. A félelem legyőz, mielőtt értelmet nyerhetne az egész. Who you are. A sötétség annak a része lesz, ami vagy. But her world changed the day the De a Northmen világa took her from megváltozott her. azon napon, amikor a vikingek Senua knows elvették that there's no tőle. going back to how things were. Seuna tudja, hogy már nem lehet visszamenni oda, ahol That volt. there's nothing to go back to. És hogy nincs at all. semmi, ahova visszamehetne amúgy se. Their gods can see into your mind. De azt They Isteneid will use this látják power az to agyad. destroy you. They won't stop És me. megvan az erejük arra, hogy megállítsanak. Whatever's left of him, they will never let him go. Bármi marad belőle, úgysem veheted el. You're the one rotting here. Te vagy, aki elrohad You itt. will die here. Te meg And all fogsz your halni. suffering will have been for És nothing. ez az egész szenvedés se semmiért van. Szóval meg közben erősen tiltakozik. Is that you? Lilion, te vagy az. Meg foglak találni, szerelem. Find you, Megígérem. promise. Amúgy esküszöm, emlékszem, megtalálja a végén a lelkét, vagy nem? Can you see him? You won't believe it. Is he not real? Is he there? Ott egy jel a fánál. Nothing lives here. Semmi sem You így. won't survive. You met him by the tree. She met him by the tree. Maybe it's a sign. The tree. Fánál találkoztak, azt mondod, hogy ez egy jel. He's waiting for you by the tree. Ott vár rád a fánál. Ez egy oszlop, miért nincs rajta semmi? Majd visszafelé. Ez érdekes. És ott is van egy. Oda se tudok menni. Hajjá, itt kell másik oldalán ennek a fának. Gondoltam. Ja, hogy ez az egy negatívum van ebben a játékban, hogy nagyon-nagyon-nagyon le van limitálva, hogy hol lehet menni és hova nem. As the she-wolf licks the sweet honey from Sigmund's face, Hogy a női he bites the wolf's farkas... tongue. Na most kimaradt megint The valami she-wolf pulls szerintem. away, but Sigmund holds on. The chains break. Eteti őt és... Megharapja ja, legnyalja az arcát és Sigmund beleharapott a His nyelvébe. enemy King Siggeir, believing him És dead, Sigmund his megmenekült, sister plots revenge. elrejtve az erdőbe, de a király nem akarja, hogy életben maradjon. Sigmund needs help. So she sends her sons to him. But their blood is weak De a and nagy corrupted. Sigmundnak is segítségre van szüksége, úgyhogy a nő elküldött So his sister gyermekeit, hatches a new plan. One úgyhogy a that is nőre cold of új heart tervet teszel ki, and ami pure nagyon of blood. kemény, ami szívtelen és véres. Hol a frázra fogom feljutni a fához? Körbe-körbe tudok csak menni a fa körül. Ez olyan, mintha kimaradt volna valami a sztoriból. Megint kihagytunk egy izét. Death for Sigmund and his brothers seems certain. But the king's wife A is Sigmund's király sister felesége Sigmund nővére and implores the king to könyörgött chain them up azért, hogy instead. életbe adjon. He agrees. Not És egyet merciful, érted, nem azért, because hogy he plans megkegyelmezzen, even more hanem cruel hogy milyen death. durvább tervei vannak vele. Chained to a tree in the forest that night, Hozzákötözték a egy she-wolf fához a comes and fa devours one of erdőbe, Sigmund's brothers. She returns hogy a ravenous night farkas after mindig night ide jöjjön és until only Sigmund is left. egyen belőle. The next day, Sigmund's sister sends a servant with honey to smear on Sigmund's face. But to what end? Következően a Sigmund nőre egy szolgálat küldött, hogy mízet kenjenek az arcára. És akkor megjelent a farkas újra, találtak, mi történt.
soha az életben tudjuk, hogy mi történt. Ott a következő sztori darab. Na mi történt? Mit csinál egy farkas a mézzel? Amúgy át lehetett volna innen is jönni. De ez megint, ez nem olyan, ezt nem lehet. Ezt nem értem, hogy miért. Seuna, mi a frász történik itt? Ott is van egy lejjent, ahhoz innen már eleve nem lehet oda menni, nagyon jó. Ezért maradt nekem ki megint. Ez múltkor is. Megint ki fog maradni. És ott a kard. Ez egy kard. Dillian hagyta itt nekünk. Na most lettek kékek ezek a... Ja, mi történik? Kézzel egy kardot, hogy le tud győzni isteneket. A neve Grammer. Az íz. Odin csinálta és odaadta Sigmundnak, a nagy harcosnak. Meg kell szerezni azt a kardot. Tudunk-e segíteni? Szóval a kard megjelenik egy egészként, de ez egy illúzió, igazából darabokra van törve. És egy... Tehát minden darabért meg kell küzdenünk. És minden darab... Ja, az a kardnak a darabjai. Tehát minden darab máshova fog vinni, ahol ki kell állnunk a próbát. Csak azért, hogy megkapaszoljuk a kardot. Csodálatos lesz. Csak hogy nincs fegyverünk, tehát nem tudom milyen próbák lesznek dőlni, nem tudunk. A törpéket kényszerítette rá az Isten, hogy csinálják egy kardot, ami sosem hibázik. Át tudja vágni az acélt is. De a gonosz törpék átkozták. Minden alkalommal, amikor kihúzzák a kardot, akkor meg fog halni egy ember és egy király. Na, hova kerültünk? Egy másik tenger volt. Kicsit Death Stranding feeling. De basszus, na jó. Az is eltűnt, ami itt volt. Hol vagyunk most? Egy temetőhelyen. Van olyan, ahol ezért... Arra való az a hely, hogy elrejtse a halált. De senki sem tudja igazából, hogy miért van, és akkor jön a halál, akkor mindenkit elvisz. Szeretteket, nem szeretteket, ellenséget. Mindenkiért eljön a halál. Ki? Dillian sose tenné ezt. Ja, és ez ilyen régi kelta sír. Tehát a kelták temetkeztek ilyen domb-szerű izébe, és igen, csak így. Már jól néz ki.
Semmit nem tudok amúgy csinálni, nagyon jó lesz. Ez milyen próbát kell kiállni? I'm here for the trials. Like when we first met, remember? Mind a két irányba lehet menni. Erről jönne valami hang. Ennyit tudunk csinálni, meggyújtjuk a tüzeket. There he is. There he is. Dillian, there he is. Finally. You found him. What's wrong? What happened? Ott van Dillian. Can you hear me? Apá, ne menj el, ne hagyj itt. Just wait there. I'll find you. Could you? You have to find him. This is your mission. Find him. You have to use every Meg kell találnunk. Find him. Get him back. He was just there. How could you lose him? How could she lose him? How could she? Find him. Sím, ezek a hangok. Futni is lehet amúgy. Visszaút sincs. Nem onnan jöttem. Hűha. A fal látótávolságon belül maradjon, mert nem tudom hova francba megyünk a nélkül. I'll find him. Megint két fele lehet menni. What was that? Did you hear that? Nothing. Was that voices? Is that his voice or the voice of the dead? Not Dillian. Ez az ő hangja, vagy a halottaké? You don't know what they might do. Turn back. She has to keep going. It's not safe here. Ja, megint két fele megy. Going. If you go down there. Ugyanúgy néz ki, mint ahol az előbb jártunk. Too scary. És ott van az a fákja, amit már meggyújtott. Mi a fasz? I can hear him. Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a Arra young woman emlékeztet, warrior. amit a Her viking name was esetek Hellblade, egy the daughter of a női berserker harcosról, born akinek after he was Hervor volt a neve. She's a wild, willful child who Egy teaches herself to vad fight with weapons. és akaratos gyerek volt, és megtanították harcolni. Her only desire is to reclaim the Megtalálta, hogy treasure hol van buried az within, apja but above eltemetve. all, the sword. És egyetlen dolgot akar, csak hogy megszerez azt a kincset, amit az apjával együtt eltemettek, a kardot. To the voice. Find him. Olyan, mint erről jönne a hang. Nagyon olyan, mint a körbe mennénk. It's not him. It's not him. Ja, ez nem ő, ez csak egy trükk. We told you it was a trick. Ez csak egy trükk. Konzekvensen továbbra is jobbra megyünk, bár olyan, hogy tényleg egy fákja, nem? Hát nem, erről nem lehet menni. Vagy... de... This doesn't sound like Dillian. What's happening? De ha nem is úgy hangzik, mint a Tillian lenne. He wants me to find him. I'm lost without him. A csömbeitek meg akarja találni nélkül elveszett. What's in there? What is it? A secret room. How do you get in there? That voice. It's not Dillian. Ez nem Dillion, azt mondja. Find a way. There's a reason. Don't stop now. Don't give up now. Find a way. You're too close to stop. What's in there? De én ugyanott vagyunk. Az mi az a piros?
Arra milyen lehet menni. Ezeket is meg lehetett volna gyújtani. Nem. Olyan rossz érzés, hogy oda kell bemenni. És ez más bemenni. Na milyen tolsz, Jézusom! Valami nem jó. Dillian wants me to face my fears. Ugye az idén azt akarja, hogy szembenézzen a félelmeivel. És jön a sötétség. Mi beszarunk. Father? Apja! Elmegyek. Eldöntöttem. I'm leaving. Azt hiszem jó lesz ez nekem is. I think it will be good for me. Eddig semmi szó nem volt az apjáról. It's the darkness. It's speaking through you. A sötétség beszél rajta I think I can keresztül. beat it. In my Nem, own apa, ez én vagyok. Azt nem le tudom győzni, csak a saját módon, utamon. I can see the darkness in your eyes, child. Látom a sötétséget a szemedbe. Találkozz No. egy fiú vagy. Fiú! It's a trick. Ez egy trükk. Normal. Azt mondta, normális lehetek. Igen. No boy is going to No, save egyetlen you. fiú sem képesen menteni. No one Senki can. sem tud. When they see the rot growing inside you, Azt mondják, hogy a They will turn their botolás back on nő you. benned. És nincs visszaút. the gods can only fix you through my Az hand. Istenek csak az én kezemmel tudnak meggyógyítani. You're going Nem nowhere. mész sehova. No. You will not defy the gods. Mondja az apja, nem tagadhatod meg az isteneket. Come, child, take my hand. Nem, gyermek, fogd meg a kezem. Senua. I am leaving! Akkor is elmegyek. You cannot escape the darkness. Nem tudsz elmenekülni a Your sötétség curse will elől. make everyone suffer. Mindenkit You will elátkoz have és blood on your mindenki hands. szenvedni fog. Vér lesz a kezeden. És ennyi? Ez volt az egyik próba? Nem is kellett embert tölni. Done. You did it, but there's more. Keep going. Az igen. There's more. Tehát ez egy volt. There's 4 vagy 5 van belőle? Jézus. It's not going to be easy. Hát, ez gondoltam, hogy nem lesz könnyű. Can you do another one? It's too much. Have you got the energy? She hasn't got the energy. No. Too much to do. Várjál, itt volt visszavegy, menjünk körbe. Jó, ott is van egy, arra még 2 van. Tehát a 4 lesz. Hát ezek a sziklák úgy néznek, mint hogy foglana, mint hogy farkas fogai. Ami nem I egy saw túl jó once a jel. plague strike northern lands of ice. It was so terrible. that Látod, not hogy the éjszakon oldest man lecsapott among a us could remember the vírus, like. vagy betegség. Hundreds died. Több százan meghaltak. The sickness took nearly every person younger than 40 Betegség and many mindenkit older. elkapott, And aki where fiatal dying volt, mint mothers gave 40. birth, the marks of the plague were on the babes. A as fiatal they volt, came mint out of 40, the és sok womb. időset is. A emberek, az újszülöttek is, akik megszülettek, meghaltak. Ha jól értettem. Where are we? I don't like it. This place feels. What is this place? This place feels. It's creepy. Hát, It feels wrong. It feels strange. itt szóval rossz helyen vagyunk, rosszulnak érződik, és büdös, és különleges. This is wrong. This has to be wrong.
Nem biztos, hogy rossz. There he is. Dillian. The light. Ott van Dillian a házban. Find He's going in. He's disappearing. Follow him. Don't let him disappear. The air. Where's it gone? Keep going. How do you find it? It's just a trial. It's just another test. You just have to Csak solve egy it. teszt. And then you will find him. Then you will succeed. He's so close. Just one little test. It's a test. Ez egy Your teszt, warrior trials. mint a régi harcos tesztek, és aztán Dillian segíteni fog. Én értem, hogy Dillian segít, de hol a francba kell menni? Mi az a trutymák, amiben megyünk? Ott a házon keresztül, jó van. The stench of rot. A rothalás szaga, érzed te is? Taste it. Do you smell it? No. Don't worry. Nem. Not everyone can. Ne aggódj, nem mindenki tudja. It was a warm spring day when she went to the river with Dillian and the others. Egy meleg tavaszi nap volt, akkor lement a folyóhoz Dilliannel, She could taste the de a rot. víz érezte rajta a rothadást. Senki más nem Something was érezte. wrong. Something. Ő tudta, hogy valami rossz, valami bűnös. She begged them to leave, but they just Könyörögött, hogy a többiek menjenek el, de mindenki csak nevetett rajta. as the bodies piled up. No one was laughing, Hamarosan, hogy a and they knew. holttestek kezdtek összegyűlni, már nem nevetett senki. Ez megint egy ilyen illúzió kapu, mint a illúzióistennél volt, amit itt legyőztünk. Hogy hát megyünk, más látszik. The bridge. It's broken. Fix A it. híd. Fix it. How are you going to fix it? You can't get to the house until the bridge is fixed. You must. You have to get to the house. You have to find. Talán meg kell fisszelni, mint ahogy múltkor az izét is megjavítottuk. Szerintem ide fel kell állni. De nem tudom felmenni. Hogy megyünk oda fel? Aha, aha! Innen. Vagy pont, hogy amonnan kell majd ezt. Aha. Quick, get to the house. Get to the house and finish this trial. It doesn't finish until you get to the house. Before he disappears, Senua. Hogy azt a hidat kell megcsinálni, jó. Hangok meg csak mondják még mindig a fasságokat. Itt is van egy. Aha. De a létre is eltűnt, basszus, hogy megyek fel? The Northmen speak of a death moon, a Hola, light shaped hold. like a half moon that appears inside a house and goes around the walls. I once saw the death moon appear at a farm, and first the shepherd died, then a guest died, Megjelenik egy and then the pásztor, össze meghal, farmhand, össze a and then the pásztor, farmer utána and a 6 of his men vendég, drowned at sea. utána a farmerek, That is not the end of it. de ez még nem a As the vége. dead return Mert to a haunt the halottak living. visszatértek és If you see the death moon, az élőket because there will be kísértették. death in that house. Ha láttad a halott holdat, akkor tudtad, hogy abban a házban halál lesz. Nem tudom, ez a kapu mit csinál.
Az eddig is nyitva volt, eddig is átjöttünk rajta, nem? És akkor most vissza, aha. To climb the tower. The ladder. Jó, így már fel tudunk mászni a toronyba. You can see it. Aligned to the truth. The bridge. És akkor így össze kell állítanunk a tornyot. She did it. Vagy tornyot? A hidat kellett, hogy összerakni. Next hit. You pass the trial, get to the house. You succeeded. De túléltük a próbát, úgyhogy bejutottunk most a házba. Mint az ilyen egyszerű lenne, bazd meg. Nem hiszem, hogy annyiből állna. Ajaj. A halottak. Senua! Come to me! Where are you? I'm here. I'm right here. Are you in there? Vagy Come out bent. if you are. Gyere ki, ha benn vagy. Ó, pestisszerű járvány lett volna, vagy nem tudom. Ó, Find him. You have to find him. The runes. ott van. Focus on the runes. Ott van a fal mögött, de... Mit ezek a rugnák? They're coming for me. Jönnek ki, értem. Someone's calling you. You can hear Dillian. It's Dillian. Go to him. Go to him. He's trying to save you. Ilyen rohadt labirintus. It's close. It's close. Move away. Senua, move away. You'll die. You're dying. The burning has begun. The burning. The burning has begun. Don't touch the gas. It is. Go towards it. Run. Focus. Focus. Two more. Two more. Where are they? Where's Dillian? Where are you? Don't let it see you. Don't get lost. Don't let it see you. You'll start to Ki nem láthat meg engem? Én azt tudom, kiről beszélnek. What should I do? You don't run. Have your sword. You came through Ja, tűzelő jövünk, oké. Where's your sword? To defend yourself. What is that creature? You can't defend Dillian. yourself. It's Dillian. Find the creature. It's Dillian. Where are we? It's not safe. I feel unsafe. Where is it? I'm not safe. You're dying. You're lost. I'm dying. This is what death feels like. To find one more. Még egyet meg kell találni. Where is he? De már először is erre jöttem el, bazd meg. Where are you? Azt megtaláltuk. I can't find you. The light. The room. Go towards it. Focus. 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 Look. Ja, itt van, bazd meg. You've got them. Where's the door? Find it. Yes. Don't let it see you. It's coming.
Itt az ajtó. Hova az ez stresszes? Mondom, ezek akik Seunát üldözték, azért mert ő más volt. A faluban mindenki utálta. Azt hitték, el van átkozva. Mindjárt meg tudjuk. Senua! Tondidion, mi történt? What happened? They're blaming me for the plague. Őt okolják a betegségért. Szóval el van átkozva, mondom én. Right. Mi, hogyha igazuk van? How would they know such a thing? Honnan tudnának ilyen Are they dolgot? gods? Ők az istenek? None of us are. Senki sem az. They're just Ők csak emberek. good Jó people. emberek, de meg vannak They're scared. ijedve. They're afraid of what they can't see. Félnek attól, amit nem látnak. Like children A scared of the dark. gyermekek félnek a sötétben. They make up stories to fill the void. Dolgokat találnak, hogy kitöltsék az If űrt. my father was right, You Jó, have csak to step out of apámnak this igaza darkness. volt. De nem, ki kell And lépni see ebbe a who you really are sötétségből. like I am. És akkor látod, hogy ugyanolyan vagy, mint én. Nem vagy egy szörnyeteg. You're not a monster. without you, this darkness has made me a monster. Nélküled a sötétség a saját szörnyévé tett volna. What if this is pointless? What if you're wrong? What if this is nothing to do with the sword? What if we're wrong? The sword will never be yours. What if this is the end? It's just a trick. Hogyha ez a víg. You've been fooled Ezt before. már néztük. Being tested. You don't know. It's just their game for you. You never know which way it's going to go. Na nézzük, következő próba. I want to tell you a story about a god of the Northmen called Balder. Baldur nevű The second istenről son mond egy of Odin. mesét. He was beautiful, Odin második good and fia, wise. gyönyörű és szép volt és He was bölcs. fair of feature. He spoke fair words. He gave fair Tehát jól nézett judgments. ki, jól beszélt, és megfelelő döntéseket Only good hozott. things were told of him. Csak jó dolgokat mondtak He was the róla, first of the gods to de die. ő volt az első istenek közül, aki meghalt. Nagyon jó volt akkor. Csak jót mondtak róla, minden jó volt, de mégis meghalt. Azért, ha visszajöttünk volna az őrházba. A híd közepén. Vagy az a vicc, hogy a fa mindig ott van a háttérbe. Követjük megint a fényembert. Ez biztos, hogy nem véletlen van itt, úgyhogy lenyitjuk. Vajon mit lát? Nézzük. You want to see what the mask sees? No, she doesn't. Don't look through it. You're curious. You want to see what the mask sees. Stay back, don't touch it. You're curious. Mit kell látnunk, amit a maszk lát? Gods. The mask is here to watch you fail again. Don't fail. Nem értem, de jó van. Focus. Itt egybe van. Egybe van a híd. Where are we? What is this? It's the same. It's another world. Ez egy másik világ. It's lighter. It's nicer. Világosabb van. I like it
Most egyben van a híd. It's not broken. It's fixed. What happened? The bridge is fixed. Let's cross it. Menjünk át a hídon, de hogy? Ez egy további sztori. The Northmen tell this story about the death of Baldur. A vikingek sokat mesélnek a Baldur haláláról. Sötét álmokkal kezdődik. Baldur saját haláláról álmodik. Hogy Baldur anya mindent megtesz a világon. De minden élő dolgot a világon megesked, hogy nem fogja bántani a fiát. És mind egyesen megesküdnek, hogy se fegyver, sem fa nem fogja megbántani, megsérteni a fiát. De Loki, Hella apja, emiatt nem volt lenyűgözve. Ő nem örült ennek. Mennyit jelet keresünk. Nem tudom, hogy ez a nyílik vagy nem. Haha, biztos, hogy nem nyílik, ilyen vaslánc van rajta, mint az öktöm. De sose találom meg, de... Nézzük ez más oldalban van zárva, aha, jó van. Tudom, hogy kell visszakelni a maszkhoz. Halál biztos, hogy visszamegyünk a maszkhoz. Erről is lehet menni? De visszamegyünk a maszkhoz, újra belenézzünk és azt a világot fogjuk látni, ami előtte volt, a szétrombolt világot. Szinte biztos, hogy benne, hogy ott lesz, amit keresünk. Azt nem tudom, hogy ezt miért kell lenyitni, de szerintem ezt is le kell nyitni. És most visszajöttünk, és itt az ajtók már nyitva vannak, mert nyitva vannak. Az a két ajtó, amit nem tudtunk bemenni, most simán be tudunk menni. Dillian, there he is. There he is. What are you waiting for? Quick, find a way. Find him. Go through before he disappears. Dillian, don't lose him. Way too many times. He's let him disappear. Where is he? Where's he gone? We're in the wrong world. He's not here. She's in the wrong. Ebben a világban nincs itt Dillian, hiszen rossz világban vagyunk. A sötétben van, nem itt. The world once seemed so simple. Black and white. De régen egyszerű volt a világ, fekete és fehér, sötétség és világos. Dillian taught her to see further. Dillian viszont megtanította, hogy többet lásson. And Senua explored new paths into the unknown. Mert vannak a jelek, itt kéne látnunk valahol, de az ablakra is az nem olyan. You can't go up there. Not in this world. Nem ebben a világban, itt nem tudunk felmenni. Várjál, most kinyitjuk itt ezt az ajtót, meg a másikat. Akkor nyitva lesz az másik világban is.
Hát ez... És csak ott a két masznál tudunk váltani a világok közt, nagyon jó. De a zene jó. Egyébként a csütörtöki játék után letöltöttem, vagy megvettem a játék egyetlen DLC-t, ami ugye a játék zenéje, az OST. Nyitva van az ajtó, igen. Bazd meg. Hol lett a híd? But the bridge is broken. There's no way you can fix it. What do you do now, Senua? Ideig jöttünk, de ugye a híd nincs ott. De itt ezen az oldalon itt van. No problem. And now the darkness is swallowing you both. És igen, nyitva van itt is az ajtó. És most be tudunk menni. Aj, de itt meg nem. Cseszed. Do you know? Was it worth it? You're still alive and Dillian's dead. Telefon hogy nem mutatja a hívást. Ja, ez kell. Nem értem abba, hogy kinyomtam, hogy nem akarom a hívást. Elhőshetett bemenni. Akkor bent kell átváltsuk a világot. Bent meg volt maszk. He saw who she could be. He saw who she really was. He saw the worry within. Látta, hogy ki volt valójában. Hát az mindig van rácsozva. Do you remember meeting him beneath the tree? The gods feast and rejoice and amuse themselves by throwing spears and stones at Balder, striking at him with sword and axe. Az Isten ezzel szórakoztak, hogy nagyon fegyvert hajgáltak Baldurre, The gods never cease to de wonder sosem at this lett great semmi wrong. baja tőlük. But Loki shapes himself into a woman and asks De Balder's mother, Loki nővé "Is it változtatta magát, really és true megkérdezte all things promised Baldur to keep him safe?" modától, hogy tényleg I did not mindenki ask for megérte neki, mistletoe. hogy... Balder's mother confesses. I thought it was too young. hogy biztonságban fogja tartani a fiát, és mondta, hogy nem kérdezte meg a mistletoe-t. Mert úgy gondolta, hogy az túl ártatlan ahhoz, hogy átson neki. Do you think she remembers him? Hol kéne átlátni, ezt nem értem. Az biztos, hogy az ajtót kell... Ó, bazdmeg az árnyék. Senua, you've got it. Why isn't he Tehát saving you from them? annak az árnyék, ami az fordítva volt. He's gone to the dark world. You're in the wrong world. Most vissza kell lennünk a árnyék világba, You. Do you remember? a sötétebbik világba, és ki tudjuk nyitni az ajtót. You broke him. You killed him. He couldn't see the darkness within you. És ugye mondják itt közben a hangok, hogy Dillian miattunk halt, meg mi öltük meg. És a lánc is eltűnt. Ezt is ki tudjuk nyitni. You have no chance of love. És van egy széthullott híd. He's up there. Ott van fent.
There is a way up there. Find the way. She can do it. You're nearly there. Just find the way. Ugye ezt össze kellett rakni. Ugyanazt a sztorit fogja most mondani, vagy nem? Nem emlékszem. Loki makes a dart out of mistletoe and goes to the gods. Loki csinált egy láncsát a mistletoe-ból, The blind god és odaadják was there. odaadta az egyik istennek, hogy dobálják, és a vak hősz. Hoth says, I cannot see Nem where látom, Baldur azt hősz, stands, hogy a vak mondta, hogy nem and even látja, if hogy I hol could áll see, Baldur. I have no weapon. Loki replies, És mondja, hogy nincs is "Here is a fegyvere. wand. I will És Loki tell mondja, hogy you tessék, where itt it van stands." egy. És And Hoth megmondom, hol throws áll. the mistletoe at Baldur. Úgyhogy hősz odadobja a mistletoe-t Baldurre, Baldur is killed. és mindenki meglepetésére Baldur meghalt. Hoth is slain. És emiatt hőszt megölték. Az nem is ő volt, aztán rohadt Loki. The Northmen tell how the gods mourned Baldur. His body was to be Azt burnt mondja, on hogy his ship, hogy but they could not manage to gyászolták. push it into the sea and sent for a giantess to do it. She comes riding a wolf and has vipers for her Years reins. had passed since she left her father. Hogy valami... Trained hard alongside her friend. Most félbe szakadt, amit mondod. She saw things no one else could. Évek óta elhagyta apját, keményen edzett Dillion mellett, és olyan dolgokat látott, amit senki más nem látott. Olyan intuíciói voltak, ami nagyon jó harcossá tette. És a barátságuk szerelemmé vált, de az árnyék sosem engedte el, és két világ között ragadt. Zinvel volt a múlt, és Dillion a jövő. Két valóság, ami szétszedi, széttépi a lelkét. Ahogy itt most pont erről van szó, hogy ugye két valóság közt mászkálunk pont emiatt szerintem. Na még egyszer, mi volt ezzel? The Northmen tell how the gods mourned Baldur. His body was to be burnt on his ship, but they could not manage to push it into the sea. Egy hajón akarták elgetni a holttestét, de nem tudták She belökni a comes riding a wolf vízbe. and has vipers for her reins. She pushes Baldur's ship into the sea with such force that the ground shakes and the rollers burst into flames. When Baldur's wife És sees olyan his erővel body nyomták be carried a onto the vízbe, ship, hogy her heart bursts with grief. remegett a föld. She's put next to her husband, and the pyre is lit, sending the dead to hell. But even so, the gods cannot accept his death. Még akkor is nem tudták elfogadni a istenek a halálát. Wasting your... You have no time for this. Speed up. These runes mean nothing. It's all part. Gyorsabban csináljam, nincs erre idő, ha hülye vagy. So you ask me, I'm going to watch you. What if these trials mean nothing? He didn't look, laughing at you. What if they take you closer to Dillion? Perhaps Dillion and your letter get in the way. What if they are just to tire you out, make you weak before the battle? He was the only one she could trust. Could she trust him? Hol van az é? Do you remember the way he stroked your hair? Do you remember the way he felt? Dillion's in Mi the más? He's there. Ja, az nem tudom, hogy itt volt-e. Na, Overcome with grief, the gods send Hermod to ride to Hell and ask Hela to let Baldur return home. ó, elküldték Hermondot Hellbe, a pokolba, és megkérte Hellát, hogy engedje Baldurt We shall see hazatérni. if he is truly missed. Istenek gyászolnak, If nem everything in látod? the world will weep for him,
he shall go back to the És gods. But if even one thing ha mindenki a refuses, világon gyászolja, Baldur akkor stays visszatérhet with az me. Istennek. The Istenek gods közé, send de hogyha csak egy ember is nem Weep for gyászol, Baldur, akkor weep him out of hell. nem térhet vissza, ott marad örökre a pokolba. Istenek elküldtek mindenkivel ügynököket, vagy embereket, hogy sírassák Baldurt. De a óriás, akit a barlangban találtak, az nem gyászolta meg. Nem, Baldur sose volt a barátom, hagyj maradjon a pokolban. És a viking azt hiszik, hogy ez a óriás Loki volt álcázva. Hogy nem lenne meglepő. Szóval csak ezért kellett ez, hogy ki tudjuk ezt nyitni. Az évet mindig nem tudom, hogy hol kint látunk. Szerintem visszarányjuk a kék világba. Ezek a rejtvélyek amúgy, de a sztorik jók. Ezeket a széket. Remélem a másik részben megtartják ezt. Ó, bazd meg. Kívül a másik oldalról kell, hogy ezt lássuk. She had light within her. She is pure darkness. De itt van, vagy csak a másik világban? Az a vagy szerintem csak a másik világban. Nobody will love her now. Can you remember what love feels like? Look what happens to the things she loves. She destroys the things. Szeretnék azzal, akit szeret. Ha ezt ha lenyitjuk, ez ugye ott lesz a másik világban, és akkor át tudunk ide jönni. Szóval az pont fordítva, mint ahogy nekünk kell a jel. Igen. De most ide ki tudunk jönni, és akkor kívülről nézni. Oké. The Northmen tell how the gods punished Loki for Baldur's De elmondják death. a vikingek, hogy büntették meg az istenek Lokit a Baldur halála miatt. And turned one into a wolf, and he ripped his brother apart. The gods used Loki's own Gyerekeit sons' farkassá entrails to változtatták, tie him akik down, széttépték and turned these egymást. bonds to iron, and dangled a poisonous serpent over his face, so that its venom would drip onto him. Micsoda, Each többos... time the venom drips onto Loki's face, he writhes Hát in valamit agony. lekötözték és egy kigyóztatták fölé, aminek csöpögött a mérje, és akárszor rácsöppent, mindig remegett kínjába, és ebből indultak a földrengések. Then so must we. És talán ez egy jel, hogy el kell fogadni a halált. Táncolnak azok a fáklyák, és a falon itt olyan, mint a két ember lenne egymás tetején. Már csak egy jelet kéne, de az nem tudom, hogy hol a frázba. Ilyen felfele nyíl. Do you remember the sound of his voice? Ó, azt ott van. Ennyi, és akkor most kell kinyitni az ajtót. Ami ott a 3 jel, ugye? She's doing. You're special. They mean nothing. Special. Aj, de utána vissza kell menjünk. Ma a híd darabokban van. What if the gods are mine?
De szóval elég ideje megyünk, hogy tartsunk egy szünetet. Akkor itt is... De itt nincs nyitva az ajtó! Bassza meg! Találni kell a másik utat. Vagy átkelnünk így a lerombolt hídon? És van középen egy rúd, ami végig lehet egyensúlyozni. Integet, hogy menjünk. Hát kösz szépen, basszus. Dillian never much cared for the underworld. De Dillian sose érdekelt az alvilág. I guess he took after his father, a chieftain who believed nothing he couldn't see, and he happened to be blind. De biztos a apjától örökölte, ő is egy vezető volt, akit senki nem, vagy nem hitt a semmiben, amit nem látott. The darkness that had bound her so tightly began to unravel. És a sötétség, amit ugye Seuna kínoszta, lassan kezdett elszabadulni. Ez nem egyszerű, bazd meg. És leugrott. És hát itt lesz a próba vége, és tartok erős szünetet. Senua. A apja nem érti meg ezt a sötétséget. Nem látja azt, amit te látsz. Senki sem látja. Saját apja az vakon született, és abszolút nem tudod semmit arról, hogy néz ki az éjszaka. Legalább olyan keveset jelentett neki, mint az a szó, hogy fény. Ha valaki figyel a sötétben, akkor meg lehetne javítani úgy, hogy elvesszük a látását. De az a feladod az, hogy minden mást is láss, minden szépséget, és csak azt eldobnád azért, hogy megszüntesd a rémálmaidat. Nem szabad eldobni azt a adományt, amit Isten adott neked. Amit olyan különlegesnek tűnsz a szememben. Ez csak egy másik része annak a személynek, akit szeretek. Tehát Dillian nem azt mondta, hogy nem bolond, hanem úgy szerette, ahogy van. Mert azért hagyta ott a sötétséget, mert szerette, de ettől csak még rosszabb lett. De megölni túl könnyű lenne, ezért elveszik az emlékeinket, hogy megkínozzanak. Na akkor most itt tartok egy rövid szünetet. Most csinálok egy kávét. Jövök mindjárt vissza.